Na, csőstök, ma egy sételő gyereket fogunk bemutatni, aki nem lesz megölni sehogy se. Lefordett 2. Lefordett 2. Mellesleg. Itt van ez a Risk Flare-et, és itten rámegy 800 000 zombi, meg nem tudom hány smoker. És le sem ment az életük, vagy hát alig. Nem ment, csak mindig visszatöltődik. De úgyhogy nem használ el semmit. Meg mindig. Jó, most charge-el, neki megyek. M60-t tud leszpalmolni. Joki! Én csak Jokival tudtam menekülni, mert azzal... Ja, mert ottan robbangat. M60-arra, de... Hát jó, de én a alatt menek... Na most Ajjáj! Hát meghaltam. Ráugat egy charger, és most egy csomó pipe-ot dob alá. Ja, és még molotov koktél. Csaló, cheater köcsög. Ez... Cheater köcsög. 2 FPS-en van, mert itt robbangat, mint egy őrült. Ez... Még bannolni se tudjuk. Hát ja, mert azt is valahogy izéli. Nem tudom, azt is valahogy megkezeli. Kick player. Reflect. F1. És nem lehet, mert egyből nevezik. Hát, ez nagyon felidegesített engemet. Nem hiszem, hogy az emberek hogy képesek erre. Hát én is meghalok. Nem, kicsináltam, hallod? Az egyiket megöltem. Dick, az hogy? Nem tudom, alig volt élete, ráugrottam Hunterrel és game over, vagy szóval itt berobbantott engem is. Már csak a másikat ki... Másikat nem tudják megölni. Hiába jaj, Jokizi. És nem megy le az élete. Még a tombát. Egyből visszatöltünk. Na meg már pipe is. Na, spitterrel aláköpök, de olyan brutális szinten, hogy azt már szavakkal nem bírom leírni. Tűzijáték. Nem atomrobbanás lesz. Atomrakéta. Úgy látszik kezdődik, a cheaterek miatt úgy látszik kezdődik a 3. világháború. Na ja, ennyi volt ez a fos, csőztünk. Hello.